következő mutatványomhoz szükségem lesz egy ilyen zöld színű kendőre. Ezt a zöld színű kendőt azért hoztam magammal, hogy megmutassam, hogyha beletömködöm így a markomba. Általában azt hiszik, hogy ekkor el fog tűnni, de hát én még nem tartok ott. Nekem az sikerült, hogyha egy beletömködtem a markomba, akkor csettintek, megjelenik egy tojás, és a kendő előkerül a zsebemből. Ezt a trükköt azért hoztam el, hogy ezt elmagyarázzam, mert ezzel nagy sikereket lehet elérni rokonoknál, barátoknál, hogyha érdekel? Jó, elmondom. Tehát van egyszer egy zöld színű kendő, ami végig itt volt bent a zsebemben, és van egyszer egy zöld színű kendő itt ebben a tojásban. Ez egy ilyen trükkös tojás, bármelyik bűvészboltba be lehet szeretni. Elmondom, hogyan csináljuk, mert nagyon kell figyelni. Amikor mutatjuk, hogy itt a zöld kendő, akkor valójában végig itt van a kezünkben a tojás, csak rejtve. És amikor azt mondjuk, hogy beletömködjük a markunkba, akkor valójában persze a tojásba tömködjük bele. Majd ezután csettintünk, megmutatjuk a tojást, és diadalmasan elővesszük a kendőt. Remélem eddig világos mindenkinek, tehát egyszer van egy zöld színű kendő itt benne a zsebemben, és egyszer van egy zöld színű kendő itt a tojásban. Most nagyon kérek mindenkit, hogy nagyon gyakorolja be, mert ezzel tényleg nagy sikereket lehet elérni. Köszönöm szépen. De azt még hozzáteszem, ne legyenek se mögöttünk, se ne nagyon fordulódjunk, mert ha meglátják a lyukat, akkor ugye oda varázslatnak. Ha mégis ez történne, akkor se essünk kétségbe. Egyszerűen csak fordítsuk oda a tojást, fogjuk meg, és vegyük le a lyukat. És ha még mindig kételkednek abban, hogy ez a tojás igazi, fogjuk meg és törjük fel.